Május 18-án pótolták a tavalyi Csokoládé Fesztiválon az időjárás viszontagságai miatt elmaradt Velhello és Majka koncerteket. A zenészek produkciója jól sikerült, a Geisenheim téren felállított színpad előtti terület teljesen megtelt a rajongókkal. A Velhello együttes egyik legnépszerűbb slágerére tomboltak a rajongók. A zenekarnak a szerencsi volt az első idei fellépése, és itt énekelték el élőben először legújabb számukat is. Na még egyszer! Holnap lesz az utolsó nap, ez már veled jöttek a szép idők, a barátok. Fluor Tomi és Diaz fellépése után Majka produkciója sem okozott csalódást a közönségnek. A tavalyi országos Csokoládé Fesztivál pénteki koncertnapján a heves esőzések miatt elmaradt ez a két produkció. A szervezők azonban már akkor ígéretet tettek, hogy pótolni fogják a Velhello és Majka koncerteket. A koncerten nagyon sokan dolgoztunk, és ennek meg lett az eredménye, hiszen a visszajelzések alapján óriási élményben részesültek a kilátogatók. Nagyon sokan váltották vissza a pénteki karszalagukat, illetve a bérletes karszalagokat, azonban jó néhányan voltak, akik most váltottak 4,5, illetve 6000 forintos belépőjegyet. Csíder Andor, a Csokoládé Fesztivál főszervezője érdeklődésünkre elmondta, hogy az idei Csokoládé Fesztivál előkészületi munkálatai nagy erőkkel zajlanak, jelenleg a szerződések megkötése történik. A Csokoládé Fesztivál komponálása, finom hangolása jelenleg történik, hiszen már a szerződéskötések idején vagyunk. El kell mondanom, hogy az idén 4 napos lesz a Csokoládé Fesztivál, és ezen a 4 napon számos élvonalbeli együttes koncertjén vehetünk részt. Fel fog lépni többek között a Magna Cum Laude, a Halott Pénz, Kowalski és a Vega, itt lesz a Tankcsapda, és hát természetesen az elmaradhatatlan Hooligans koncerttel kívánjuk majd bezárni a Csokoládé Fesztivált. A fesztivál területe ebben az évben sem változik. A Rákóczi Várban, a Várkertben és a Rákóczi út egy részén lesznek majd a rendezvények, úgy, ahogy a korábbi években. Az idei fesztivál is bővelkedik majd koncertekben és kulturális rendezvényekben.